Január 30. nap, nálam ez a húsmentes fasít lett a kihívás abszolút győztese. 100 g Safi Free köles alapú palacsinta lisztkeverékhez adtam az itt látható fűszereket, és egy csipetnyi szódabikarbónát. 70 g vízhez hozzáreszeltem egy kisebb méretű sárgarépát, miután a száraz alapanyagokat jól összekevertem, hozzáöntöttem a vízes répát, és már készen is van a fasírt alapunk. Ezt nem is kell pihentetni, 10 egyforma részre osztottam, golyókat formáztam belőle, és az airfryerben 200 fokon 10 perc alatt ropogósra sütöttem őket. Dobjuk össze a főzeléket, amihez egy fél fej vörös hagymát lepirítottam, hozzáadtam 250 g mirelit zsenge zöld borsót, ízesítettem az itt látható fűszerekkel, amikor már megpárolódott, hozzáadtam egy evőkanál zablisztet, és felöntöttem másfél deci mandula teljesű vízkeverékével. Megvártam, hogy míg besűrűsödik a főzelék, a fasírt is megsült, elképesztően finom, mentsétek el! A Veganuár utolsó napját pedig egy íslárral fogjuk megkoronázni, tartsatok velem!